Kezdjük a saját történelmi tapasztalatainkkal. Veszteségek, magyar veszteségek. Első világháború, pontos szám nincs, 650 000 magyar áldozat. Második világháború, beleértve a deportált zsidókat is, 8-900 000 között. Vagyunk 1,5 milliónál. Ugye, bejöttek a szovjetek, rögtön elmenekült 250 000 ember. Aztán kitelepítettek 200 000 németet. Aztán 56 után elment 180-200 000. Adjuk gyorsan össze. 2 millió 200 000 magyar élet hiányzik ma Magyarországról. Ha ők meglennének, vagy lehettek volna gyerekeik meg unokáik, semmilyen demográfiai problémája nem lenne Magyarországnak. Bennünket a háború tesz tönkre, a régi háborúk tesznek még mindig tönkre. Még mindig annak a következményével harcolunk, amikor nézik a gyerekszámot, születésszámot, és így tovább. Megtizedelt bennünket a háború. És arról, hogy pusztították végig az országot, Budapesten az én, már nem is beszélek, hogy micsoda vagyoni károkat. Tehát ezért nekünk van egy piros lámpa az agyunkban, ami azonnal világítani kezd, ahol a háború szót meghalljuk. Most én ott ülök közöttük, 27 miniszterelnök, illetve államelnök ül az asztal körül, amikor Európában tanácskozunk. És én azt határozottan mondom önöknek, hogy ezek háborúba fognak menni. Ezek a gyűlések nem politikai megbeszélések, ezek az utóbbi időben haditanácsok, ahol arról beszélnek nálunk riasztóan nagyobb országok, németek, franciák és itt, hogy hogyan fogunk győzni. Hogyan fogjuk legyőzni az oroszokat. Hogyan fogjuk őket jóvátételre kötelezni. Hogyan fogjuk velük visszafizettetni azt a pénzt, amit most adunk az ukránoknak. Tehát nem gyerekek ülnek ott, nem esti, ezek felelős, megválasztott európai vezetők. És úgy is osztják be a pénzt. Küldik Ukrajnának, költik fegyverre Ukrajnának, költik maguknak fegyverre. Tehát Nyugat-Európában valódi háborús készülődés van. Mindenkinek javaslom, akinek van hozzá kedve, érdeklődése és izgatja, hogy az első világháború kitörése körüli időket olvasgassa, vagy arról olvasgassa. A világháború nem világháborúként kezdődött. Az úgy volt, hogy először azt hitték, hogy balkáni háború van. Aztán abból lett egy európai háború, abból aztán lett egy világháború, lett egy amerikai partraszállás Európában, és lett egy magyar állami szétesés. Így jutottunk ide. Tehát a háború nagyon közel van, és kopogtat az ajtón. Leginkább azért, mert maga a háború fizikai tere az a szomszédországban van, nem távol valahol, egy szomszédos országban van. Az európaiak úgy gondolkodnak, odaadtak eddig, és néztem a legfrissebb számokat, 193 milliárd eurót. Most odaadnak 90 milliárdot. Akkor vagyunk 280 környékén. Az ukránok beadtak egy igényt arra, hogy a következő 10 évre nekik kell 800 milliárd euró Ukrajna föntartására. Nevezzük úgy, hogy ez ukrán rezsi. Ebben nincs benne a fegyver, meg a biztonság, az majd egy másik tétel lesz. És az amerikaiak ebből kiszálltak, ott a pénz beszél, kiszámolták, visszaszedték, ami nekik kell, ők a pénzüknél vannak, az európaiak meg költsék a pénzüket, ha akarják egy háborúra. De hogy sodródunk bele? Úgy, hogy Európának nincsen pénze. Mert ha Európa éppen fejlődne, és rengeteg pénze lenne, hogy saját magán kívül más célokra költs el, akkor talán még ezt megúszhatnánk háborúba való belevonódás nélkül. De nincs pénzük. Európában lejtmenet van, nincs pénz. Ezért az európaiak fölveszik a bankároktól a hitelt, és ezt a hitelt odaadják hitelként az ukránoknak, de mindenki tudja, hogy az ukránok azt a hitelt a büdös életben nem fogják, de a szegények hogy is tudnák. És amikor majd lejár a hitelszerződés, az ukránok nem tudnak visszafizetni, akkor a bankárok elviszik az európaiak pénzét. Előtte meg folyamatosan szedik róla a kamatot. Ez tönkreteszi Európát. Erre valamit mondani kell, hogy nem megyünk ebbe tönkre. Mit mondanak erre az európai vezetők? Hát úgy nem megyünk tönkre, hogy győzni fogunk a fronton,
legyőzzük Oroszországot, és Oroszországot jóvátételre fogjuk kötelezni. Na hát arra ne kössön senki nagy fogadást, hogy egy atomhatalom majd jóvátételt fog fizetni a nyugat-európai országoknak vagy Ukrajnának. Az egész egy mese. Vonódunk bele, minden nap több pénzt költünk, az olyan, mint amikor az emberek van egy veszteséges